Ricsi megmutatta nektek a múlt héten, hogy mi fennterem a fondán, és megígérte, hogy ezt fel is használjuk valahova. Ehhez az egyik nagy kedvencem lesz terítéken, ami az Eszterházi. Mindig mondjuk, hogy ahány ház, annyi szokás, de ez ennél a tortánál talán még jobban igaz. Ismert belőle vajkrémes verzió, tejszínes, de az igazi retro cukrászdaiban margarinkrém van. Én is találkoztam már sokféle verzióval, de ma azt szeretném nektek megmutatni, hogy Ricsi anyukája hogy készíti. Nekem talán ez a kedvencem. Az Eszterházi torta történetét egy kis homály fedi, de a legtöbb elmélet szerint gróf Eszterházy Pál nevéhez köthető, aki igen nagy süteménykedvelő hírében állt. Egész hamar elterjedt az osztrák-magyar monarchia területén, és azóta is töretlen a sikere. Nagyjából egyidős lehet a dobostortával vagy a zahártortával, de hogy pesti vagy bécsi cukrász készítette először, azt sosem fogjuk megtudni. Alapvetően vajkrém van benne, de ma már ismert a tejszínes változata is. A tetejét jellegzetesen az Eszterházy minta díszíti, de ezt is rengetegféleképpen láthattátok már. Kétféle csokival és fondánnal, vagy esetleg úgy is, hogy az alapra használják a sötét színt és a mintát adja a fehér. De lássuk nálunk, hogy készül. A krémnek ki kell hűlnie, hogy tölteni tudjuk majd, ezért azzal fogom kezdeni. Ehhez a tojásokat egy kicsit átkeverem, majd belekeverek egy kevés tejet, a cukrot, végül pedig a pudingport. Ezt a masszát jó alaposan ki kell keverni. Közben a tej többi részét fölteszem melegedni egy csipet sóval. Amikor már látjátok, hogy jól kezd felforni a tej, akkor folyamatos keverés mellett bele kell keverni a pudingporos tojásos részt. Innentől már ne hagyjátok magára, mert egyet-kettőt rottyan, és készen is van. Azért, hogy ne tudjon megbőrösödni a teteje, érdemes egy fóliával jó alaposan lefedni. Vigyázzatok, mert elég forró, úgyhogy csak óvatosan szabad belenyomkodni a fóliát. Félretesszük hűlni, addig pedig elkészítjük a lapokat. Ehhez először a kiválasztott tortakarikát 4 külön papírra, vagy hogyha elfér egyre, akkor úgy is csinálhatjátok, körbe rajzoljuk. Erre azért lesz szükség, mert erre fogjuk majd kikenni a kész habtésztánkat. A habtésztáról többször is beszéltünk már nektek, mert karácsonykor készítettünk belőle mentes tortát, Ricsi születésnapján pedig mandulát használtunk hozzá. Most a változatosság kedvéért dióval fogjuk elkészíteni. A tojások fehérjét elkezdem habosítani, majd amikor már kezd fehéredni, akkor jöhet bele a cukor. Kemény habbá verem, majd finom mozdulatokkal, hogy ezt a jó kemény habot ne törjem össze, beleforgatom a darált diót. Hogyha nem darálva veszitek, hanem magatoknak készítitek el otthon, akkor érdemesebb kicsit nagyobb darabokat hagyni benne, hogy a kész tortában rá lehessen majd harapni. Amikor megvan a kikevert tészta, akkor az előre megrajzolt papírokra kenjük úgy, hogy elosztjuk először 4 felé, majd figyelünk rá, hogy egy kicsit túlkenjünk a csíkon, amit rajzoltunk, hogy ott körbe tudjuk majd vágni, és pontosan illeszkedjen a kiválasztott tortaformába. 190 fokon 5-6 perc alatt megsütjük a lapokat, majd lehúzzuk őket a tepsiről. A habtésztalapokról nagyon óvatosan kell lehúzni a sütőpapírt, mert elég könnyen el tudnak törni. Mint ahogy az előbb is mondtam, szeretném, hogyha szépen beleilleszkedne a torta formába, ezért ráhelyezem a tortakarikát a tetejére, és ennek a mentén óvatosan körbevágom. A habtészta elég ragacsos, amikor vágjátok. Én úgy szeretem csinálni, hogy egy hegyes késsel egész pici mozdulatokkal körbe haladok rajta, és így éri el a kívánt méretet. Amikor előkészítettük a lapokat, akkor már csak a krémet kell befejeznünk. Ehhez arra lesz szükség, hogy a szobahőmérsékletű vajat kihabosítsuk. Én ezt úgy szoktam csinálni, hogy nem dobom bele egyszerre az egészet a gépbe, hanem csak nagyjából a vajnak a felét, megvárom, hogy ez szépen felhabosodjon, majd mehet bele a másik fele. Amíg ez habosodik, addig egy kézi habverővel jó alaposan átkeverem a pudingos alapot, hogy majd szépen el tudjanak elegyedni a habos vajjal. Ha már a vaj készen van, akkor összeforgatjuk a pudingos alappal, és el is készültünk a krémmel. A végén szükségünk lesz majd egy kevés krémre, úgyhogy ezt most félre kell tennünk, a maradékot pedig majd nagyjából 3 részre fogjuk osztani. De először is még ugorjunk vissza. Az első lapot belehelyezzük a torta formába, majd erre mehet rá a krém 1/3. Ez egy viszonylag nehezebb krém, úgyhogy nem igazán tudunk arra alapozni, hogy majd a következő lappal ugye elnyomorgatjuk egyenletesre,
úgyhogy el kell előbb szépen kennünk nagyjából egyformára. Erre mehet rá a következő lap, majd a krém következő 1/3 része. Ezt is szép egyenletesen elosztjuk, majd jöhet a következő lap és az utolsó réteg krém. A torta tetejét lappal fogjuk lezárni, ugyanis ha krémmel zárnánk, akkor a ráöntött fondán megolvasztaná ezt a krémet, és lefolyna az egész, és hát nem lenne túl szép. Úgyhogy lapot teszünk a tetejére. Néhány órára érdemes hűtőbe tenni, pihenni, hogy jól össze tudjon állni, és majd csak utána fogjuk díszíteni. A befejezéshez szükségünk lesz a múltkori videó alapján főzött fondára és étcsokira. Nagyjából 20 másodperces etapokban megolvasztjuk a mikróban az étcsokit, úgyhogy mindig átkeverjük, majd pedig papírból hajtott kis zsákba töltjük. Ugyanilyen technikával megolvasztjuk a fehér fondánt is. Arra kell majd vigyázni, hogy amikor a fehér fondánt ráöntitek a torta tetejére, akkor ne legyen túl vastag, mert az nem annyira szép, de túl vékony sem lehet, ugyanis akkor nagyon hamar megkérgesedik a teteje, és nem tudjuk kialakítani rajta azt a szép kis eszterházi mintát. Szóval, hogyha a fondánnal leöntöttük a torta tetejét, akkor a zsákba töltött étcsokival húzunk csíkokat a tortára, majd pedig, és itt szerintem a kép többet mond, mint a magyarázat, de azért megpróbálom elmondani is. Szóval egy fogpiszkálóval, mártóvillával vagy egy késhegyével a csíkokra merőlegesen húzunk végig a torta tetején. Majd letöröljük és megismételjük ugyanezt visszafelé. Arra kell nagyon figyelni, hogy minden húzás után letöröljük a fogpiszkáló, kés vagy mártóvilla végét, és hogy maradjon egy kis hely a csíkok között, hogy szép legyen. Nem szabad túl mélyen belenyomni, mert akkor ott nem lesz olyan szép a végeredmény. Ezt a mintát most hagyjuk egy kicsit meghúzni, majd a korábban félretett krémmel óvatosan körbekenjük a torta oldalát, majd darált dióval bepanírozzuk, és készen is vagyunk. Ezzel végül is fondános eszterházi adásunk végére értünk, ami lényegében retro sorozatunk következő része is. Ha nektek is tetszett és kedvet kaptatok az elkészítéséhez, akkor odalent megtaláljátok majd a receptet. Ha szeretnétek minket támogatni, akkor nyomjatok egy lájkot, és ha nem szeretnétek lemaradni újabb videóinkról, akkor iratkozzatok fel. Találkozunk legközelebb is. Sziasztok!